Negyedik alkalomból veszek részt a Kapakupán. Mindig nagy örömmel érkeztünk ide, készültünk, csinosítgattuk, építettük a gépet. Mindenképpen azt emelném ki az egész rendezvényből, amit a Barna is elmondott itt az indulásnál, hogy a Balázsék valami olyat alkottak itt, ami gyakorlatilag akkor egyedülálló volt az országban, és méretét tekintve szerintem most is egyedülálló. Valami olyan dolgot csináltak, ami érdekli az embereket, érdekli a vidékieket, mert ők ezzel foglalkoznak, érdekli a városiakat, mert nekik idegen, és eljönnek megnézni. One step forward and 10 steps back. Ez egy hatalmas buli, és nagyon jókat nevetünk azon, hogy ki milyen gépet épít, a tűzokádó sárkánytól kezdve a tengeralattjáróig. Azon kívül el kell mondani, és nagyon fontos az, tényleg amit a Barna is elmondott, hogy ezek az emberek azért, hogy ez létrejöhessen, szabadságot vesznek ki, ahelyett, hogy a Balatonnál süttetnék a hasukat a családjukkal, építik nekünk a pályát, kivesznek 2 hét szabadságot, a saját idejüket fordítják arra, hogy nekünk jó legyen, mi egy napig jól érezzük magunkat. Ezért hatalmas köszönet jár Sáros településnek, az egész Kapakupa rendezőségének. Ebben úgy gondolom, hogy mindenkinek egy picit bele kellene gondolni, versenyzőnek és vendégnek egyaránt, hogy mit tettek ők ezért, mit tettek ők értünk. Na, hát hölgyeim és uraim, az érintetlen Rota Kapa, ami mindig jó időt ment, de ahhoz keveset, hogy megnyerje. Ellenben a stabilitás, a megbízhatóság, és most muszáj nyalnom, mert szponzor, tehát hogy nem tudok már többet mondani, tehát tényleg fasz a gép, a hegesztés, amit ide raktatok rá, az annyira... Az idei pálya volt a mindenkori leghosszabb pálya, 800 méter, azt hiszem, hogy 760 méter volt eddig a leghosszabb. Nehézségét tekintve igazán nem mondhatom, hogy nehezebb volt, vagy szűkebb volt, mint az eddigiek. Hosszabb volt azzal a 40 méterrel, de jól kitalálták megint, tehát az a szokásos, mondhatom nyugodtan, hogy szokásos profizmus, amivel a Balázsék ezt lerendezik. Úgy gondolom, hogy párját ritkítja bármilyen eseménynél vagy versenynél az országban. Tehát itt soha nem volt az kérdés, hogy most ki következik, ki menjen ebédelni, mikor menjünk, ezt elfelejtettétek. Bármilyen bosszúság, soha nem volt semmit, minden olajozottan, tökéletesen működött. Ezért is nagyon nagy tisztelet nekik, hogy ők ezt így csípőből meg tudják csinálni, hogy gyakorlatilag minden olajozottan zajlik. Technikával igazából arra büszkék vagyunk, mert az összes verseny, amin ez a gép indult, műszaki hibája soha nem volt neki, pedig azért kapta az ívet. Hát itt most a rönkös pályán megakadt, nem mertem neki nagyon húzni, mert leesik a raklap. De egyébként igazán nem tudok kiemelni futamot, hogy melyik lett volna jó. Negatív élményem nekem soha nem volt semmilyen bosszúságom, én mindig nagyon jól éreztem magam itt. Nagyon örülök, hogy most, hogy sajnos az utolsó nap, az utolsó futam, nagyon szép számmal jöttek el érdeklődők, nézők is. Tavalyi évben talán ez egy kicsit kevesebb volt a létszám, de most mondhatom, hogy újra évekkel ezelőtti régi fényébe tündököl a verseny. Hogy mi lesz utána, nem tudom. Az országban több helyen is tartanak már ilyen rendezvényeket, nyilván nagy részt ennek a mintájára. Azokról nyilatkozni nem tudok, mert még ott nem vettünk részt egyiken se, de ha csak fele ilyen profin szervezik meg, mint ahogy itt a Balázsék, akkor úgy gondolom, hogy helye van azoknak is a rendezvények sorában.
Ugye Sárosdon a Kapakupa előtt is volt élet, de ez egy olyan rendezvény itt nálunk, amit tényleg a helyi civilek találtak ki. Hála Istennek a településen nagyon sok aktív civil szervezet van, és mindegyik törekszik és versenyzik egymással, hogy milyen rendezvényt csináljanak. Egyelőre a Kapakupa az, ami egy olyan országos szintű rendezvényén nőtte ki magát, ami jelenleg is látjuk, hogy tele vannak a sorok, tele vannak a parkolók, és itt van mondjuk azt az országból mindenki, aki a kisgépeket szereti. Hogy lesz a jövőben, azt még nem tudjuk, hiszen az Egyesület egy kicsi pihenőt fog fújni, aztán majd meglátjuk, hogy milyen újabb és újabb ötletekkel fognak előjönni, de én bízom a Balázsban, mint ötletgazda és fő megvalósító, aki szerintem biztos, hogy vannak olyan dolgok a tarsolyában, amivel újat fognak tudni mutatni, vagy másképpen fognak szervezni, de szerintem Sárosdónak a Kapakupával összeforrt a neve, úgyhogy én várom a jövőt.